Ez a Rádió Q 99.5 és a Lelki Titkaink stúdió műsorát hallgatják. Csák Hajnalka, a pszichológus a vendégünk. Szeretnék nektek így boldog nőnapot kívánni, ha már ez így közeleg. Na most erre lehet azt mondani, hogy hogyne és végtelen udvarias és kedves vagyok, hogy így egy héttel korábban már el tudom kezdeni ezt az ünneplést, aminek van olyan oka, hogy tudom, hogy mikor van nőnap, mert akkor van névnapom. De egyébként ez valami furcsa összecsengés lehet, nem is tudom, hogy kit ünnepelnek. Nos, ti hogy álltok ehhez a nőnaphoz? Egymásra néztünk. Aha. Na itt most nem az a pszichológiai, nőnek érzed-e magadat, nem, hanem hogy álltok ehhez az ünnephez? Fontos? Nekem nem annyira. Nekem igen. Miért? Azért, mert egyrészt én minden ünnepet szeretek, és szívem szerint én férfiak napját is tartanék. Én is. De van, de az nem? olyan lenne, hogy ajándékozással. Ajándékozással lenne az a nap. Nektek egész évben férfi nap van. Ezt szokták mondani, de szerintem ez nem így van, nincs egész évben férfi nap, és hogy mindennek van már napja, és én azt gondolom, hogy a férfiak is megérdemelnék, hogy nekik is legyen napjuk, nemzetközi napjuk legyen. Azt nem tudom, hogy van-e nemzetközi vagy sem. Ennek kéne nézni, kíváncsi lenni. Szóval én azt gondolom, hogy egyébként is úgy afelé haladunk, hogy úgy egyformásodunk, vagy hogy úgy közelítünk, és én ezt egy kedves gesztusnak tartom. Azon megsértődik Hajnalka, hogyha aznap mondjuk a családtól nem kap virágot, vagy nem kapja meg ezt a figyelmességet? Nem sértődök meg, mert még sosem fordult elő, vagyis nem tudom, hogy megsértődnék-e. Most így végig gondolom, lehet, hogy rosszul esne. Igen? Igen, azt hiszem, hogy rosszul esne. Igen. Zsuzsa? Az lehet, hogy rosszul esne, hogyha nem kapnék virágot. De azért mégis megkapják. Nem tudom, de én nem a nőnapot nem tartom fontosnak, valószínűleg nem jól fogalmaztam, mert ez nagyon szép, meg nagyon jó, meg hát egyébként tényleg most nem azért, de hogy megérdemeljük simán, de ugye? Igen. Jár nekünk. Igen. Jó, de lehetne nő hét is, nyugodtan, hogy ilyesmi. De hogy, tehát, hogy az a része, hogy ne csak erre az egy napra tegyük ezt, hogy nőnap, hanem hogy tényleg próbáljuk meg úgy élni a mindennapokban, férfiak és nők egyaránt, hogy tiszteljük már meg egymást azzal, hogy te férfi vagy, én nő vagyok, azt szerint viselkedek, próbálok úgy élni, de tehát ezért külön ne emeljük ki a nőnapot, viszont persze, hogy jól esik az embernek a gesztus, meg maga a történés, hogy megy az utcán, és mosolyognak rá, vagy kap egy szál virágot, és boldog nőnapot kívánnak neki. Igen, mert hogy ennek azért van egy lelki háttere is, hogy azon a napon az egy kicsit más. Olyankor megéljük azt, hogy ez egy kicsit rólunk szól, és hogy tulajdonképpen ugyanez vagy hasonló az, amikor például van ölelés napja, és hogy akkor felhívja a figyelmet arra, komolyan, hogy az ölelés az nagyon egy fontos dolog. Ebben a témában. Van ölelés napja? Van ölelés napja. Hogy miért pont és már... akkor, ha bárkit megölelek, akkor az nem olyan. Igen, az igen. Jó. Ja, és ez tetszik neki, látod, hogy felcsillant a szemed? Hát oda megyek, melyik hoppá. nap ez? Ez is megvolt. Lehetséges, hogy akkor az ölelés napját fogjuk majd a férfiak napjával. Lehet, ez az én napom. Ez az én napom. Mondja, a dátumot írják. Viszont én lehet, hogy tájékozatlan vagyok, de ezt tudjuk, hogy mihez köthető az, hogy a nőnap, hogy ez a nap került így. Nem tudom, de a munkás mozgalomhoz biztos köze van. Igen, így van, de hogy tehát én ebben nem vinnék bele politikát, hanem inkább azt vinném bele, hogy egyszerűen azon a napon biztosan felvállaljuk azt, hogy nőnek lenni jó, vagy azt, hogy nőnek lenni nem jó. Tehát, hogy valamire ráirányítódik a figyelem, és amit te mondtál, hogy akkor ez egész évben kellene, hogy így legyen, nem lehet egész évben így, mert a figyelmünket másra is irányítjuk, de hogy legalább az a hét, vagy abban a hónapban már eszébe jut. Ugyanúgy, ahogy Zolinak most eszébe jutott, pedig most hétfő van, a nőnap az nem, tehát még a hét ugye, hát csütörtökön lesz, ha jól emlékszem. Nem tudom, csütörtökön lesz, pénteken. vagy péntekre, bocsánat, nem biztos, hogy tudok számolni, és hogy már foglalkoztatja, már az ő figyelme is ráirányítódott erre, és nagyon sok embernek is ráirányítódik a figyelme erre, és akkor
egyszerűen az, hogy az életében lévő nő vagy nők, azok mind több figyelmet kapnak Hát erről is ebben lehet az majd egy műsort időben. csinálni, az életünkben lévő nőről vagy nőkről.